Az univerzum tele van csodákkal. Ragyogó csillagok, káprázatos galaxisok, titokzatos ködök. De létezik valami, ami még a fénynél is erősebb. Valami, ami mindent elnyelhet, ami a közelébe kerül. Valami, ahol az idő maga is megáll. Üdvözöllek a fekete lyukak világában. Az univerzum legsötétebb és legfaszcinálóbb rejtélyénél. De mi is pontosan egy fekete lyuk? Képzeld el a legmasszívabb dolgot, amit csak tudsz, és most sűrítsd össze egy parányi térbe. Ez a fekete lyuk lényege. Amikor egy hatalmas csillag, mondjuk 20-szor akkora, mint a napunk, kimerül az üzemanyagából, katasztrofális esemény történik. Szupernóvaként felrobban, majd magjának maradványa olyan erővel zuhan össze, hogy átszakítja magát az űridő szövetén. A fekete lyuk gravitációja olyan erős, hogy még a fény sem tud megszökni belőle. Ezért látjuk feketének. Valójában nem egy objektum a hagyományos értelemben, hanem az űridő egy végtelenül eltorzult régiója. A gravitáció itt olyan szélsőséges, hogy felülírja mindazokat a fizikai törvényeket, amiket a Földön megszoktunk. A fekete lyuk körül található egy láthatatlan határ. Ezt nevezzük eseményhorizontnak. Ha egyszer átléped ezt a határt, nincs visszaút. Még a fény sebességével sem. A fekete lyukak méretben óriási eltéréseket mutatnak. A legkisebbek, a csillagméretű fekete lyukak csak néhány napnyi tömegűek, de vannak szupermasszív testvéreik is. A galaxisunk a tejútrendszer központjában egy szörnyeteg lapul. A Sagittarius E csillag, amely 4 millió naptömegnyi anyagot tartalmaz. De ez semmi ahhoz képest, amit 2019-ben láttunk. Az M87 galaxisban található fekete lyuk 6,5 milliárd naptömegnyi. Ha a Földön állnánk és ezt néznénk, nagyobb lenne, mint a nap az égen, pedig 55 millió fényévre van tőlünk. Amikor 2019-ben megláttuk az első fekete lyuk képet, az emberiség történelmi pillanatnak volt tanúja. Az Event Horizon Telescope projekt több földi rádiótávcsövet kapcsolt össze, gyakorlatilag egy földméretű teleszkópot alkotva. És végre láthattuk az aranyszínű fénygyűrűt az árnyék körül. Mi van a belsejében? Ez talán a legizgalmasabb kérdés. Mi van odabent, az eseményhorizonton túl? Ha beleesném egy fekete lyukba, különös dolgokat tapasztalnál. Először is az időd lelassulna, legalábbis a kívülről nézők számára. Ahogy közelednél az eseményhorizonthoz, egy kívülálló észlelő számára egyre lassabban moznál, míg végül teljesen megállnál az időben. De te magad? Te folytatnád az utadat. És itt jön a spagettizáció, a tudományos szakkifejezés arra, ami veled történne. A fekete lyuk gravitációja olyan különböző erővel húzna a tested különböző részeit, hogy szó szerint szétnyúlnál, mint egy spagetti. De mi van az eseményhorizonton túl, a központban? Itt találjuk a szingularitást. A szingularitás egy matematikai pont, ahol a tér-idő görbülete végtelenné válik. Itt az általános relativitás elmélet összeomlik. Minden, ami beleesik, ebbe a pontba zsugorodik össze. Végtelen sűrűségűvé válik. De őszintén, nem tudjuk, mi történik ténylegesen ott. Szükségünk van egy kvantumgravitáció elméletre, hogy megértsük. Egyesek szerint a szingularitásban féregjáratok nyílhatnak. Átjárók más univerzumokba, vagy az űridő távoli régióiba. Mások azt gondolják, hogy minden információ, ami beesik, örökre elvész. Ez az információs paradoxon, amit még Stephen Hawking is tanulmányozott. Hawking felfedezte, hogy a fekete lyukak nem teljesen feketék. Apró részecskéket bocsátanak ki, amit Hawking sugárzásnak nevezünk. Ez azt jelenti, hogy a fekete lyukak nagyon-nagyon lassan elpárolognak. Az időutazás. A science fiction egyik kedvenc témája. De a fekete lyukak ténylegesen lehetőséget adhatnak rá? Einstein általános relativitás elmélete szerint a gravitáció meggörbíti a teret és az időt is. Egy fekete lyuk körül az idő lelassul. Ha egy űrhajóval megközelítenél egy fekete lyukat, az eseményhorizont közelében keringenél egy ideig, majd visszatérnél, a Földön esetleg évszázadok teltek el, míg te csak néhány órát éltél át. Az Interstellar című filmben is láthattuk. A Miller bolygó egy fekete lyuk közelében keringett, ahol 1 óra egyenlő volt 7 évvel a Földön.
Az idődilatáció, ahogy az időt a gravitáció lassítja, teljesen valós jelenség. GPS. Műholdjaink is számolnak vele. De egy fekete lyuknál ez szélsőségessé válik. Elméletben, ha túlélnéd a közelítést, időutazó lehetnél. De csak a jövőbe. Soha vissza. De mi a helyzet a féregjáratokkal? Létezhetnek-e valóban? A matematika szerint létezhetnek. Rövidítések a téridő szövetében. Egy fekete lyuk és egy fehér lyuk, annak elméleti ellentéte, összekapcsolódhatna, létrehozva egy járatot. De van egy probléma. A féregjáratok, ha léteznek is, valószínűleg instabilak. A legkisebb zavar összeomlasztaná őket. Ahhoz, hogy nyitva tartsuk őket, egzotikus anyagra lenne szükség. Negatív tömegű anyagra, amit még sosem láttunk. Szóval egyelőre ez csak elmélet. És most jön a talán legvadabb elmélet. Mi van, ha az egész univerzumunk egy óriási fekete lyuk belsejében van? Őrültségnek hangzik? Néhány fizikus szerint nem annyira elrugaszkodott. Gondoljunk bele, az ősrobbanás, amikor a mi univerzumunk kezdődött, egy szingularitásból indult. Minden anyag és energia egy végtelenül kicsi pontban tömörült, majd hirtelen tágulni kezdett. Hasonlít ez valamire? Igen, egy fekete lyuk belsejére. Van egy elmélet, amit Nikodem Poplavsky fizikus dolgozott ki. Szerint, amikor egy fekete lyuk szingularitása kialakul, az lehet egy másik univerzum születése. A mi univerzumunk az ősrobbanása. Lehet egy másik, szülőuniverzum fekete lyukjának belseje. Ez egy hihetetlen gondolat. Ha ez igaz, akkor minden fekete lyuk, amit látunk, egy saját univerzumot tartalmazhat. És mi is egy ilyen buborék univerzumban élünk. Egy szupermasszív fekete lyuk belsejében, valahol egy másik, szülő univerzumban. Elképzelhető, hogy univerzumok végtelen láncolata létezik. Fekete lyukak fekete lyukakban, végtelenül. Természetesen ezt szinte lehetetlen bizonyítani vagy cáfolni a jelenlegi technológiánkkal. Nem tudunk kinézni a saját univerzumunkból. De matematikailag konzisztens, és ez lenyűgöző. Azt jelenti, hogy minden fekete lyuk egy teljes univerzum lehet, tele galaxisokkal, csillagokkal, és talán még élettel is. Ha ebben élünk, az megmagyarázna néhány univerzumunkkal kapcsolatos rejtélyt. Például azt, hogy miért tágul a világegyetem folyamatosan. Talán éppen a szülő fekete lyukban zuhanunk befelé, és ezt érzékeljük tágulásként. A fekete lyukak tanulmányozása többről szól, mint pusztán egzotikus kozmikus objektumokról. Ez arról szól, hogy megértsük a valóság természetét. A fekete lyukak tesztelik a fizika határait. Arra kényszerítenek minket, hogy újra gondoljuk, mit jelent a tér, az idő, az anyag és az energia. Minden alkalommal, amikor egy fekete lyukról tanulunk valami újat, közelebb kerülünk ahhoz, hogy megértsük, hogyan működik a világegyetem. És ki tudja, talán egyszer megtaláljuk a módját, hogy ez a tudás átalakítsa a civilizációnkat. Egyelőre pedig csodálkozunk, és tanuljuk ezeket a csodálatos objektumokat. A fekete lyukak emlékeztetnek minket arra, hogy mennyire kicsi a helyünk ebben a hatalmas univerzumban, de egyben arra is, hogy milyen hihetetlen, hogy egyáltalán megérthetjük ezeket a dolgokat. Talán tényleg egy fekete lyukban élünk. Talán csak egy apró buborék vagyunk egy kozmikus óceánban. De ez a buborék a miénk, és minél többet tanulunk róla, annál csodálatosabb lesz. A fekete lyukak a kozmosz legnagyobb titkai, és mi még csak most kezdjük felfedezni őket.